Ez micsoda? Szia! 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 Rendes megtudottam. Azt Ivecske, a jegyemet csak oda rajzoltam el. Igen. Minden live előtt pontosan ugyanarra a helyre, ugyanazzal a színnel, ugyanolyan formában oda szoktam rajzolni. Hogy megkérdezzék az emberek, hogy ez mi a kezed, ma olyan geci figyelmhiányos vagyok, hogy nekem azt is meg kell csinálni, ugyebár. Remélem segítőbb a választom. Köszönöm szépen a bizsát. Eddig nem tudtál most. Semmi baj. Akkor vagyok akkor. Fehér romkártyás nem volt, az életben nem voltam romkártya még. Szóval nem vagyok romkártyás szerintem. Viszont kész van 6 vizsga. Szerintem. Az kurva nem nincs kész a vizsga. Nem raktam sót a rizsembe! Úristen, de sótlan! Azt a kurva, de sótlan! Senki nem szólt nekem, senki, mindenki ezzel foglalkozik, hogy nem tudom milyen, hogy lehet kinyitni a mácsó szekrényet, hogy milyen magasok utának a belmagassága, de mindegy, mondtam fiúra kembereshoz. Senki nem szólt, hogy rakjuk bele sót, így eltekinteni neki felett a mondom. Hát ilyen só van, ilyen sem. Nincs olyan. Én 5 kártyás lány vagyok amúgy, visszatérve a témára. Mi a mai menü? Látott hús, csirke, nem bocsánat, csirke is. Nem sótlan a rizsem? Most már nem sótlan. Már megsóztam. Na. Mi a következő világi bengő? Jó, legyen ez a következő világi bengő. Jó étvágyat, köszönöm szépen, de romkártyokkal életben nem voltam még. Kukorica nem marad és az a baj, igen, most nincs itt anyám, hogy rám szól, ne legyen meg. De akkor nincs fogom. Valaki szóljon, bulingoljatok, hogy rakjam le a kukoricát, légy szíves.